Sziasztok, én megint itt vagyok, most magamról szeretnék beszélgetni, mégis nektek. Ez az utóbbi 2 napban én neki kezdtem a nyár gyakorlatomnak, ennek a 2 hétnek, pontosabban 10 óra, azaz 70 óra. Akkora lelki pozitív dolgok jönnek át, egész nap hallom a dicséreteket, és ne tudjátok meg milyen jó. Majd tuti át fogjátok ti is élni, amikor 2 napon keresztül más nem hallasz, hogy milyen jó munkát végzel, köszönöm, én erre nem is figyeltem oda, meg ilyenek, és ez olyan kibaszottul jó. Már szó szerint már örömmel mentem, és már tegnap is vártam, hogy elkezdhessem, mert először azt hittem, hogy kicsit nehézkesen fogom azt a 7 órát egy nap, de már az első órában éreztem, hogy bazd meg, ez kurva jó. Már maga ott a főnök csajszik, meg akikkel eddig ott találkoztam. Így legalább tudom fejleszteni egy kicsit az angolomat is. És tényleg olyan jó fejek. Mondták, hogy nyugodtan menjél, játsszál, hogy ülj le, ahova akarsz. Ott van 2 Xbox controller, még a Play IT-ról. Még csodálkoztam is, hogy az van ott. Ami a Play IT-n volt ilyen analókkal, rendesen rá van erősítve a állványra. És azon fifáztam az egyik arabbal. Nagyon jó fej volt az, és úgy hívják, hogy Törpi. És azt a kurva. Nagyon jó. Én szerint eddigi tapasztalataim alapján sajnálni fogom, hogy onnan elmegyek ez a 2 hét alatt. Hát a jövőre is odaosztanának be. Ilyen kibaszott jó. Bár ezt bárkivel találkozok élőbe, ott is hablatyolni fogom, mert nem tudok betelni ezzel, hogy annyi lelki pozitív szarságokat adnak nekem, hogy nagyon jó. Azt a kurva. Jó, hát kezdem a magamról pofázást. Nem tudok mást. Majd mindjárt eszembe jut. Bassz, meg elfelejtettem Pil. Na? Kopi Tomi? Nem. De Kopi Tomi újra támad, vagy Kopi Tomi a hazár fejlódja. Bazd meg, az kaszinóba szokták. Kopi Tomi munkában. Ez lesz bazd meg a címe. Olyan kibaszottul okos vagyok. És azon lepődtem meg nagyon, hogy kaját kapunk. Azt hittem, hogy majd mindig magamnak kell vinni, amit majd ott enni akarok. Már az első nap rendesen finom kaját adtak. Az mit adtak? Adtak tegnap húslevest, meg rizses húst. Kukoricával, borsóval és trépával. A mai kajcsimacsim, várj, ez így nem jó. Így. Borsó, paraj, leves. Azt, hogy mit kell mondani. És pörkölt. Olyan régettem pörköltöt, mert amikor itthon is van, nem kívánom. Ebbe az meg volt szalámi, sonka, csirke, disznó. Marha vagyok én. És bazz. De ez, hogy még rendesen jó helyen vagyok, nem az, hogy amit még hallottam másfelől is, hogy egész nap mosogatnak, még szendvicseket csinálnak. Nekem nem. Hát a napom annyiból áll, bemegyek, kimegyünk cigizni, visszamegyünk, és először le kell törölni az asztalt, a kinti részre hamutálakat kirakni, aztán ott, ahogy így látjuk, hogy már ott vannak a ott hagyott poharak, csikkek vannak a hamutálba, azt üríteni kell, és be kell vinni tálcán, meg hogy kukákat kell kiüríteni, és újra zacskót tenni bele. Bár az első nap annyival kezdtük, hogy jó, akkor itt a Domestos, súrod le a falat, mert ez így nem néz ki jól. Tomi, és akkor még Tamásnak hívtak. Most meg egy
Isten császárnak. Istenem. Egós vagyok. Nekem meg fel kellett volna mosnom. És mondták, hogy ketten töröljük le a falat, mert nem nagy hely. Körülbelül... Várja. Így egy ekkora hely, körülbelül annyira, mint ott az... faszom. Körülbelül annyira, mint itt ez a szekrény, és ahol most állok én. Ez nem nagy táv. Egy ilyen... Faszom, hát kisebb. Hát körülbelül egy ilyen... Beltérre, egy ilyen... 3,5 méter, szélességre olyan 1,5 méter, így pedig, ahogy belépsz az ajtón, úgy még ugyanúgy 1,5 méter, szóval 1,5x1,5x3,5. Tök jó. Rendesen van öltöző, WC, minden van. És tényleg amúgy belülről is az a... Jó. Nagyon kis komfortos hely, amúgy. Bárki, nem mondom ki most, hát bazd, kit érdekel. Egyetem fele, galéria, kávézó, botanikus kerten átmész, ott látsz egy bugyogó szökőkutat, aztán ott van a galéria, kávézó. Az árak sem drágák. Hát egy dupla kávé 200, egy cappuccino ekkora pohárban, 3,40. A fornetis péksütiknek dekája 2,70, nem 10 deka 2,70, szóval nem olyan drága. Red Bull 400, meg is lepődtem, máskor ilyen 480, meg majdnem 500 felett is van. Jó, talán ekkora Naturakva víz 200, de hogy ott a 90% arab, bazd meg. Amikor nincs ott senki, mert ők kimennek cigizni, tényleg akkor mehetek ki, amikor én akarok. És amikor ők kimennek, és egyedül ott ülök a pultnál, ott a kasszánál, jönnek az arabok, vagy angolok, meg minden isten fasza, beszélük ott az angolt, én meg alig értem, és amiket mondanak is olyan halkan teszik, meg közben bömböl a zene, na jó, nem, kis laza zene van rádióból, és mindig vissza kell kérdezni, hogy what? Vagy hogy mi? Vagy mondom, hogy wait a moment, szóval várj egy kibaszott pillanatot, jó, nem, várj egy pillanatot, aztán meg szólok az egyik főnök csajsznak, az meg ilyen. Mesélték is, hogy 9 éve, meg 6 éve vannak ott törzsvásárlók, mondom, mi van? De bazd meg 9 éve minden nap ott lenni. Durva. És az a durva bazd meg, hogy szeptemberben, és szeptembertől ilyen marha húsos, cheddar sajtos szendvicset, ilyen meleg szendvicset szoktak árulni 1000 forintért darabját. Mert ugye az alapanyag nem igazán olcsó bele, és jobban viszik bazd meg sokszor, mint a kávét, azt mondják. Pedig az egy kibaszott kávézó. De amúgy nagyon jó hely, hogyha valaki, aki ezt nézi, teheti, jöjjön el, megvesz egy vizet, vagy egy cappuccinót, kávét, sütit, akármit, azt megdumcsizik, hogy kimegyünk egyet Xboxozni. Nagyon jó hely amúgy. Csak sokszor, amikor ott fifáztam az egyik arabbal, odaállt mögé 2 arab, először azt hittem, hogy el fognak lopni, vagy így felvágnak, azt kiszedik a belszerveim, aztán megfőzik maguknak löncshúsnak. De ott elkezdtek arabul beszélni, másik gondolatom, hogy terrorista szövetkezett, azt mindjárt bum-bum. De nem, ott elkezdtek röhögcsélni, meg az egyiket elkezdtem tanítani magyarul. Ott próbáltam mondogatni angolul, például az offside, fociba, az a les, megtudtam ma ezt is. Akkor ott elkezdett beszélni arabul, a másik, aki épp ahogy mi Fekete Pálkó tud magyarul, még kevésbé, az ott mondogatta, és bólogattam, meg kijavítottam. Azért profi vagyok magyarul, bazd meg, megyek tolmásnak. Magyarul pofáznak, meg én még magyarul visszapofázok.
Gazdag leszek. Kibaszottul gazdag. Hogy lettek ennyire? Nem baj. Ilyen céget fogok alapítani. Kopi Tomi. Araboktól átvett magyar szövegei. Nem. Kopi Tomi. Magyarról magyar fordítás. Ragozással. Diktafon által. Mi van? Jó. Ennyi elég volt. A mai napra is köszönöm a figyelmet. Ennyi voltam. Kopi Tomi. Sziasztok!